De ez a zene miért ilyen jó? Ez az Electro Swing a legjobb benne. Majd napig. Igazából... Gatya. Én félek. 2 lépést látok. Végem van. Végem van. Jó, hát végül is nem, mert elfutottam, de hát ugye ez... Egy nok. Csináljam. Jaj. Ó, ez olyannak tűnik, mint aki tud játszani. Azért csak neki megyek. Hallod? Jó, megvan. Ah. Hallod? Szerintem minden végtelen töltény viccen kívül. Csak Hát ez végtelen. miért jó? Már szintet léptem attól, hogy kiütöttem 2 cseszt. Ez már valami. Tehát igazából... Valamit. Csesztet? Ja, kinyitotta. Ugye azt mondta, hogy kinyitottam. Nem. Kiütöttél. Igen. Addig. Megjöttem. Hát jó, hogy igazából megjelent egy hatalmas anyahajó. Basz meg. Mi a fac? Azt hiszem ez vicces volt. Azt hiszem kifüttölt a gépen, tudod. Jól csinálom, valamit elfogad életem! Mi a fasz? Mi a fasz? Jesse lettem! Pedig nyomjad. Már meg! Legalább nem lát. Dehogy nem, láttalak, azért indultam el. Itt a repülő! Hol nem látom? Itt. Ja. Vezessed? Vagy vezessem? Én nem szeretnék ebbe beülni. Rám lő! Hol van? Ó, itt rengeteg ember van. Elkaptam! Meghalok! Ó, get! Sing, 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 sing. Meghaltam. Haj, nagyon szakadt. Tará. Várj. Azt. Várjál már. Annak a repcsümmel. Gatya. Hát ez gatya. Hát, bazd meg. Hát ez abszolút. Szaggat, tehát hogy elfordulok balra és vége. Ma a harmadik féle csapdán találom. Eddig is sok volt. Hát jó, de ebben a Star Wars tematikában nem gondoltam, hogy ennyit ki... Vagy összehoznak. Na. Most nem rossz volt, de annyira nem látom ezt olyan nagy Star Wars-osnak most. Hát És anyahajót. Basz meg. Mi a fac? De itt vagyok, nyugi, nem kell félni. Nem félek. Leraktam. Mi?
Csak nem raktad, amit akartam. Miért? És nézek az anyahajó. Miért jó, hogy szétropad minden. Nem hiszem el, hát... Mikor van vége az anyahajónak? Addig meghaltam. Tehát is vége van. Jól látod. Ott hagytál egyedül. Ott hát. Vártalak. Mit csináltam volna úgy őszintén? Lelövöd az ember. Szerinted? Ó, kurva anyját. Mit csináltam volna őszintén? Na. Mi? Tiszteletem. Mármint? Jöttél. Micsoda? Visszajöttél! Mire gondoltam, mit csinálok? Na. Építs. De nekem ez sosem... De ezeket nem tudok építeni, csinálj valamit. Rakd már le a falat, ennyi. Látod? Sos vége. Kérlek, bírd ki. Sos vége. Bírd ki. Menekülj. Adok egy szürke pisztolyt a játéktól, köszönöm. Nagyon Kutya. megkérdezed, de nem adtad ide, szóval elnyomtam a nagyot. Hát miért nem kérted el? Viccelek. Ó! Itt van valami. Adom meg vége. És ezt a... Hogy hívják ott? Sírom vissza, amikor pókemberes voltak. Ott van, tessék a neked ő. Azért tudsz utáni. Ez izé, Ray. Yay. Wow! I'm the Jedi. Há. Ez egy mozgó... Ah! Lőnek! Na volt. Honnan? Onnan egy. Ha? Meg a másik irányból is lőttek. Vagy nem biztos.
Vége van. Ott van egy... Ott vannak Arra nem emberek. lövök rá. Ja, a supply dropra mennek. Bújjál! Mi? Egy megvan. Noobok. Noobok. Mi van kilapó? Mi? Mi van kilapó? Ja? Engem. Csapatmunka volt. Ha már... Jön egy autó! Mindjárt beszarok. Add meg! Bazd meg a kurva. Egy megvan. Szép munka. Ja? Illetve szinte Erről. magukra szabadítottuk az egész lobbit. De mi? Arra van. Jön az egyik. Fejbe lőttem. Egyben megmentél a csapattársat, vagy minket akart? Döntsön. Minket akart! Megöltem 4 embert ebben a Mert te meccsben. vagy a legjobb. Igen. Nem. Bekapcsoltam a nem tudom milyen buildet, és igazából boldog vagyok. Vagy editet, bocsánat. De Simple Editet? Aha. Az jó cucc. Hát nekem teljesen, mert ugye nekem... Én nem tudnám használni. Engem zavarni nagyon. Hát, de mivel én nem tudok... Hát tudom, azért mondom, hogy neked jó. Ja, mennék meg. Mhm. A legmesszebbről lehet már látni. Te kire lősz? Hát ott őre. Egy ember életem, egy ember és nyerünk! Ezt ki Aj, kell rakni. ezt... Darth Vader helyett Lini és Ádám Royal. Man, shut your bitch. Hát egy. Na, te hülye vagy. Ja? Hát! Így is jó. Ez nem a fegyverem. Nem bírom eltalálni, egy embert a vízbe. Ennyire balfasz nem lehetett. Jó. Mondjad. Nem, ez a másik kell. Öld meg! Szikla! Mi? Itt volt egy szikla, azt majdnem ráugrottam. Gyors kell futni, be kell futni! Gyere, belső térre. Gyere, Jó, gyere, gyors, jó. gyors, gyors. Mert jön az a nagy hajó. Hát meg- jó, de... Az megöl mindenkit, aki kint van. Azért Hát kell én kint bemenni. volt. Én kint voltam, amikor az előzőben meghaltál, és igazából... Mert úgy van, hogy ha benne vagy a látótávjába, és kint vagy, akkor megöl. Hát. Rámegyek egy trickshotra. El akarom lőni zipline-ba. Nem betem el előtt. Na jó fej vagy. Nem baj, én is így. Most elvágtam meg.
Igazából nagyon vicces, mert közben engem lőnek. Magán. Ja? Ja, jó. Sőt, tudod, Ennyit. menj is! Menjél harcolni! Gyerünk! Öregem? Menj harcolni! De... Ember! Nem Ö, tudom, ó, Hoppa. de szarpegyőreid vannak. Mi? De szarpegyőreid vannak. Hát ezután meg még rosszabb lesz, ugye? Nem, mert majd innen felveszed. Ja, az ugyanolyan fos. Töltényt adja. Öregem. De vicces. Van valaki? Hol? Ha? Itt száll a levegőbe. Letöltöm a shieldjét. Azt a kurva halott, kifogyott az egész játék. Vagy jó. Sajnálom. Menekülj el, ahogy akarsz. De tényleg menekülök. Mi? Három. Elérd is, hogy menekülök, mert 3 helyről lőttek. Meghaltam. Bazd meg, de hülye vagyok, hát miért kell szarakodnom? Véged van. Nem mondod! Véged van. Megkaptuk a csajét! Ja nem, bazd meg! Még csak egy sprayt kaptuk meg. Mit? Azt hittem megkaptuk a spin. De csak 4/5-ben vagyunk. Az 5/5-nél kapjuk meg a spin. Majd meglátod, ha kimegyünk a lobbyba. Szerintem úgy geciról néz ki. Hát ez... Na, nem a... Hmm. Nem a csaj. Hmm? Meg a cselédet betartó. Hallod, itt vannak óriás teknősök! Most. Jaj, de aranyos vagy! Lőnek! Teknős! Fél! Teknős! Segítség! Ezt a kibaszott teknősem, hát tele van a faszom, hát nem segít. Bazd meg! Hallod, ez nagyon lassan esett le. Uram, Úri! Ez tényleg most esett le? igen, mert kiírta a töltényeket. Szóval olyan, mintha egy enemy lőtt volna rám, úgy írta ki. Erre nincs mentség. Erre nincs. Jó, van, én megyek. Menjél. Menjél is el. Jó messze. Úgy. Tessék elhúzni. Nem tudok sehova menni! Jó, Hát az, oké. hogy mondtad? Szar lehet. Nem bírom. Jaj. Uram, hogy a picsába tudsz egy ennyire túl... Vagy nem túl értékelt, nem hogy mondjam. Ennyire... Hol jön az overpowered vagyok? Two hours later. Jöttem. Ó, nem. Hova tűntél? Jó, akkor sziasztok srácok. Ez itt Ádám és nem Lili. Mondom a tervet. Végig fogom búrni a meccset. És nem lövök olyanra, aki tudom, hogy megöl. Ez az a fő taktika. Most én megnyom. Nagyon lőnek. Most már biztos, nem? Huhuhu!
kurva. Az, hogy megint nem. Hogy beérünk is, még legjobb esetben túl is éljük. Szerintem azok láttak. Nem. Nagyon nem. De nem tudom eltalálni. Egy helyet már nem tudom. Az baj, a rohadt kurva anyám.